Trianon 10 oka. Rossz kezekben. Az első világháború végén az osztrák-magyar monarchia összeomlott, Magyarország hirtelen függetlenné vált, rövid időn belül pedig ellenséges csapatok szállták meg hazánkat. Az utolsó király, Habsburg 4. Károly még a fegyverletétel előtt 1918. október 31-én kinevezte miniszterelnöknek gróf Károlyi Mihályt, majd lemondott a trónról, és Magyarországon kikiáltották a köztársaságot. Károlyi Mihály úgy vélte, hogy a függetlenné vált történelmi Magyarország egysége megőrizhető, amennyiben földet oszt a parasztoknak, bevezeti az általános, titkos választójogot, és engedményeket tesz a nemzetiségeknek. Mi történt ehelyett? A kétségtelenül nehéz helyzetben nem tudta megoldani az élelem és fűtőanyag ellátást. Földosztás csak Károlyi kápolnai birtokán történt, ahogyan a választások is elmaradtak. A nemzetiségekkel nem tudott érdemi tárgyalásokat folytatni, és jól lehet, Antant barátnak vallotta magát, az Antant képviselői mégsem vették komolyan. Miközben pedig cseh, román és szerb csapatok vonultak be hazánk földjére, addig a Károlyi kormány leszerelte a frontról hazatérő katonákat, de képtelen volt újra szervezni a honvédséget. Végül Károlyi Mihály a kommunisták kezére játszotta a hatalmat, kormány alakítással bízta meg a szociáldemokratákat, akik összeálltak a kommunistákkal, és megalakult a Tanácsköztársaság 1919. március 21-én. A Kun Béla vezette kommunista diktatúra azonnal megkezdte a földek, üzemek és bankok államosítását, harcot hirdettek a nemesség, a vagyonos polgárok és parasztok, valamint az egyházak ellen. Dúlt a vörös terror, bírói ítélet nélkül végeztek ki százakat. Tartottak választásokat, de csak kommunista jelöltre lehetett szavazni. Noha vezettek egy sikeres hadjáratot a felvidék visszaszerzéséért, az Antant felszólítására azonnal kivonultak onnan, majd amikor a románok megindultak Budapest felé, akkor Kun Béla és a kommunista vezetők nyomban eltűntek az országból. Az Antant kijjebb tessékelte a románokat, az ország élén pedig ismét gyenge képességű kormányok váltották egymást, mire 1919. november 16-án bevonult Budapestre Horthy Miklós, hogy átvegye a hatalmat. Ő volt az első olyan politikus a háború után, akit az Antant is elismert, tárgyalóképesnek tartott, és az 1920 elején felállt új magyar kormányt hívták meg először a béketárgyalásokra. Csak hogy ekkorra a legfontosabb döntéseket már rég meghozták. Az összeomlás és a hirtelen jött függetlenség idején kudarcos politika és végzetes döntések jellemezték Magyarország vezetését, akiknek a külső ellenség helyett fontosabb volt a belső ellenfelekkel való leszámolás.